Hát ez itt meg mindig a Pencs folyó itt alul, a túloldala Afganisztán, és ez itt már maga a Wakhan korridor. És milyen szép termőföldek vannak igazából mind a két oldalon, az afgán oldalon, és itt a tádzsik oldalon is. Még ez a keleti vége is nagyon szép lesz, mindjárt mutatom. Na hát jó reggelt kívánok innen Csorbokból, Keleipum mellől, Afganisztán mellől. És a mai programunk nagyjából az lesz, hogy végigmegyünk a Pencs folyó mentén. Ez a Pencs folyó, ami itt a határfolyó Tadzsikisztán és Afganisztán között. Mentén fogjuk ennek a jobb partján, igen, a jobb partján fogunk végigmenni, ugyanis a Pencs folyó arra folyik, mi pedig arra fogunk végigmenni. Az egész nap így fog telni, Horog felé fogunk menni, és végig Afganisztán lesz a jobb oldalunkon. Elég sokat fogunk ülni autóban viszont. Vagy az utakat látod, most már érthető, hogy ez a mai 240 km, ez miért 2 órás út. Szóval nagyjából ilyen 30 km/h-s átlagsebességet tudunk hozni. Pláne, hogyha még megállunk és eszünk, meg fotózunk, és így tovább. De a táj az elég szép. Kis megálló Horog felé. Továbbra is a Pencs, egész nap Pencs lesz mellettünk, nagyon szép az idő, és ott fönt egy ilyen nagyon érdekes afgán falu, ott fönt a hegytetőn. Jó, nem a hegytetőn, de majdnem. Nagyon érdekes, hogy sokszor az látszik, hogy a tádzsik oldal egész szegényes, minden esetre szegényesebb, mint a túloldal. Itt például kimondottan rendezett, de az túlzás, hogy mini Svájcot láthatunk az afgán oldalon, de mégiscsak rendezett kertek, ligetek és egészen magasra felnyúló teraszos földművelés figyelhető meg. Tovább haladunk dél-kelet felé. Hamarosan Ruson nevű település érkezik, és azután folyik be a Bártánk folyó keletről a Pencsbe, amely itt észak felé folyik, és utána jön tovább dél felé Horog. Már nem vagyunk olyan messze, olyan 55 kilométert láttam az előbb, de nagyon vacagok az utak, úgyhogy
ez időbe fog telni. Egyébként utat építenek sok helyütt, úgyhogy pár év múlva ez már sokkal simábban fog menni. És egyébként itt ezen az oldalon is, tehát a Tajik oldalon is nagyon sok ilyen erdősítési program van. Láttam olyan táblát is, hogy gyerekeknek iskolai étkezés biztosító program. Szóval azért itt is próbálkozik a nemzetközi közösség, nem csak Afganisztánban. Meg is érkeztünk Russonba, egész nagy hely, ennél kisebbre számítottam. De megyünk tovább arra felé, és hamarosan jön a Bartang völgy, aztán horog. Szóval milyen furcsán kell ejteni, tehát nem horog, mint magyarul, hanem horog, ilyesmi. Na, igazából kiderült, hogy rosszul mondtam, most visszajött a térerő, és kiderült, hogy nem 55 kilométerre van Horog, mármint a nem tudom, 20 kilométerrel ezelőtti helytől, hanem innen van 65 kilométerre. Tehát még 65 kilométer, ez majdnem 2 óra lesz. Közben át is haladtunk a Bartang folyón, úgyhogy most így a hídon visszalépdelek. Itt van a Bartang. Egész tekintélyes kis folyócska. Érdekes, hogy mennyivel csendesebb ezen az oldalon. Onnan ereszkedik le a hegyek közül, és aztán a másik oldalon ott egyesül a Panj folyóval, abba torkollik. És egyébként a visszaúton majd fogunk itt a Bartang völgyben is kicsit kalandozni, Gizev falunál. Szóval itt vagyunk Horogban, a nagy Pamiri túrának, az igazi Pamiri részének a kezdeténél. Megjött a vacsora, ez itt 5 főre szól. Nézzük meg, van egy ilyen leves, ami ilyen répás, hagymás, húsos valami. A második az ilyen, hát nem tudom mennyire tajik autentikus, ilyen csibefalatoknak néz ki, vagy ilyen dinoszaurusz. Hozzá, hát ez a jó hideg tészta, meg krumpli, és hát dinnye. És van ilyen helyi kenyér, Üzbegisztánban is ilyesmi van. És ugye a tea, mutatom, öntek is. Jól itt rájött. Ezután egy kissé zaklatott éjszaka következett. Mondtam, hogy ne egyetek mosatlan szőlőt. De másnap már újult erővel folytatódott a Pamir túra. Na, a mai program az lesz, hogy haladunk tovább először délre, a Panj folyó völgyében, aztán pedig keletre fordulunk, ahogy a Panj folyó is, és itt a Vahan koridortól északra leszünk. A Vahan koridor az Afganisztánnak keleti nyúlványa, tehát hogyha a telefon Afganisztán főrésze, akkor a Fogkefe a Vahan koridor, ezért nem ilyen hosszú, tehát inkább meg ilyen hosszú. És utána jön Kína, és ennek az oka, hogy létezik ez a Vahan koridor, az az, hogy 1893-ban az orosz birodalom és a britek kötöttek egy egyezményt, amelynek értelmében egy semleges zónát hoztak létre kettejük között. Ugye az oroszok északról nyomultak dél felé, a britek dél felől, India felől észak felé, és úgy gondolták, hogy ez a biztonságos, hogyha így választják el egymásnak az érdekszféráit. Szóval pont Afganisztán lett az ütköző zóna a két ország között. Tehát azért gondoljuk bele, hogy milyen jelentős ez a Vahan koridor. Északra az orosz birodalom, ugye ma Tajikisztán, délre Afganisztán, illetve a brit birodalom egykor, keletre pedig Kína. Szóval annak az oka, hogy Kína ma határos Afganisztánnal, az az, hogy az oroszok és a britek 1893-ban így választották el egymás érdekszféráit. Do you come because you have competition here for breakfast?
Szóval már elég sűrű lesz a program, miután megyünk délre, aztán kelet felé. Langerig kell ma eljutni innen Horogból, és ez alatt meglátogatunk egy Kahkaha nevű erődöt, és a Yamchun nevű erődöt, és még van egy Baba Fatima, vagy Bibi Fatima, bocsánat, nevű forrásvíz, ha jól emlékszem, és buddhista emlékhelyeket is fogunk látni, szóval elég erős nap lesz. Hajrá! Itt nézzük meg Horogot fentről, érdemes. Rövid megálló az út mentén, a Pencs folyó völgyében, a túloldal továbbra is Afganisztán, és mutatom a folyót, hangos lesz. Na, itt állítólag természetes szénsavas vizet lehet vételezni egy útmenti kútból, úgyhogy nézzük meg. Csinálunk helyet neki. Eredeti Snickers-es. Erős rozsdaszín figyelhető meg, ebből már valamit lehet sejteni. Nem rossz. Erősen vasas, és egy kicsit valóban szénsavas. Mutatom Afganisztánt és a Pencs folyót. Ettől most vagy nagyon durván hasmenésem lesz, vagy elmúlik a hasmenésem. Ez a két dolog. Az előbb az afgán oldalon fehér teherautókat láttunk. Ezek, ha minden igaz, a WFP, vagyis a World Food Program teherautói. Tehát ez a World Food Program, ahogy a nevéből is adódik, az élelmiszerválság által sújtott országok lakosságának igyekszik segíteni. És most meg a távolban feltűnnek a Hindukusz hófötte csúcsai, ezek is Afganisztánban vannak. Még elég messze van, de mutatom. Ott mögöttem még látszik valami a Hindukuszból, most megyünk még tovább egy nagyon picit délfelé, és utána keletre fordulunk, aztán megyünk várakat nézni. Ja, meg nagyon szép tájak lesznek, egyre magasabb hegyekkel. Ez itt egy határátkelő hely, itt van a tádzsik határőrség, és itt van egy híd, amin át lehet kelni Afganisztánba. És ott a túloldalon a talibán zászlaját láthattuk, ugye most a talibáné a hatalom egész Afganisztánban, fehér alapú zászló, tehát ezt láttuk itt a túloldalon. Na most egy magyar nemzeti színű buszmegállót fogunk megtekinteni. Szerintem nagyon szép. Iskosimban vagyunk, ez egy relatíve nagy település itt a Pencs mentén, és majd ezután, ez itt az inflexiós pont, vagy nem is tudom, tehát itt fordul át lassan déliből keleti irányúvá a Pencs és a határ egyúttal. Mutatom a zenét. Na, ide van kiírva a menü. Az os balra, ez a plovnak a megfelelője, tehát ilyen rizses hús. Aztán a mantu, máshol ezt mantinak hívják, tehát ilyen tésztába rakott, tésztába töltött húsos, hagymás valami.
Aztán a surbo, ilyet ettem, tehát ez a leves, csak sokkal jobban néz ki a képen, mint amit én fogyasztottam végül. A lagman, ez egy ilyen tészta, ilyen vastag tésztás dolog, ez elég finom, ez nem volt most. És hát grill, ez itt grill csirke. Hát egyébként ilyen elég durva turista árakat fizettetnek itt, tehát biztos vagyok benne, hogy a helyieknek nagyjából az 5-ét kell fizetniük ehhez képest, úgyhogy ez nem annyira nyerő. Szóval Kaha erődnél vagyunk. A kiírás szerint a Krisztus előtt 3. században alapíthatták ezt a várat. Hát akkor tehát ilyen különféle perzsa uralkodók grasszáltak errefelé, és ebből melyik a vár? Itt mögöttem ezek is várfalnak tűnnek, annak a maradványainak is ott is. Na hát ez itt meg mindig a Pencs folyó itt alul. A túloldala Afganisztán, és ez itt már maga a Wakhan koridor, tehát az a rész, ami összeköti Afganisztán fő területét Kínával. Egyúttal elválasztotta egykor a brit birodalmat az orosz birodalomtól. Érdekes, nem? És milyen szép termőföldek vannak igazából mind a két oldalon, az afgán oldalon, és itt a tádzsik oldalon is. Ja, és a várfal. A várfal maradványai itt alul. Nagyon szép. Kissé fúj a szél, de innen még jobb a kilátás. Ez nagyon szép. Még ez a keleti vége is nagyon szép lesz, mindjárt mutatom. Nem csak ott fönt azok a lövészárok-szerű megoldások emlékeztetnek arra, hogy ez valamikor egy határállomás, illetve egy határvédelmi erőd is volt, hanem itt van egyrészt ez a nem is tudom, őrposztszerűség, és itt van egy tábori konyha. Most pedig megyünk tovább a Yamchun erődhöz, amely talán még izgalmasabb lesz, mint ez volt. Ez a hegycsúcs kicsit úgy nézett ki, mint a Mont Blanc, vagy a Matterhornnak a csúcsa. Most a wakhani nyelvű zene szól, ez a pamiri nyelvtől is különbözik, és persze a tádzsiktól is. És az előbb ennél a jelző táblánál hivatalosan is beléptünk a Wakhan régióba, Wahon tadzsikul. Tehát ez a Wakhan völgy, Tadzsikisztán része, ott a túloldalon a Pencs folyó túloldalán pedig az afgán Wakhan folyosó. Továbbra is a Wakhan koridor mellett jövünk, az tehát, amit látunk, Afganisztán, és érdekesség, hogy innen tőlünk, Tadzsikisztántól légvonalban, mint egy 20-25 kilométerre van Pakisztán. Szóval ugye, amikor elválasztották az érdekszférákat, akkor a mai Tadzsikisztán, vagyis az akkori orosz birodalom volt itt északon, később a szovjet birodalom, a Szovjetunió, és a déli részén pedig Brit-India, és annak az egyik utódállama ma Pakisztán. Szóval Pakisztántól 25 kilométerre vagyunk. Ez elég menő, nem? Na ez most megint nagyon kemény lesz. Kiszállok itt, én már látom, amit ti nem. Itt van a Yamchun erőd, a túloldalon pedig a Wakhan koridor.
Itt van tehát a Jamcsún erőd. Ez a Jamcsún erőd a 12. századból származik, túl sokat nem tudunk róla. Feltételezhető, hogy itt is korábban is állt valami, de ami ma látható, az jó részt a 12. századból származik állítólag, tehát 1100-as évek, mintegy 1000 éves váromok. Most érzem először ezt az oxigénben szegény, magaslati levegőt, mint Tibetben, amikor 9 éve voltam. Még ez nem annyira rossz a helyzet, de azért az kétségtelen, hogy egyre kevesebb oxigén jut el a tüdőmbe. Hoppá! Tehát ez tényleg fantasztikus. Szerintem überöltük az előző várat. Itt még lőréseket is találunk. Innen tűz alatt lehetett tartani a Pencs folyón érkező ellenséget. Mondjuk a 12. században nem sűrűn voltak ilyen tűzeszközök, úgyhogy ez nyilván egy későbbi korszak. Elhaladunk az erőd mellett, és most megyünk a Bibi Fatimo nevű fürdőhelyre. Itt valami meleg forrás tör fel a föld mélyéből, és lehet benne fürdőzni. Egyébként senki is férne, mert most már nem tudom, 4 óra körül van, és jó meleg volt egész nap. Na, azt mondták, hogy férfiak és nők külön, de meztelenül. Tehát ez a rendszer, fürdőruha nem. Nem, hogy nem kell, hanem tilos. Azért egész szép út vezet ebbe a fürdőbe. Szalam. Na hát ez kimondottan jó volt, azt mondják, hogy 43 fokos a víz, de 48 fokos jön az egyik csapból, a másikból kicsit hűsebb. A 43 ez nagyon-nagyon meleg, úgyhogy elég rövid ideig voltunk benne, de megérte minden cseppjét. Bent beszéltem egy helyi emberrel, aki begipszelt kézzel fürdőzött, és ő azt mondta, hogy ő Murgából való, mi oda megyünk holnap egyébként, és hogy ő, mint nyugdíjas, neki ingyenes ez a, van valami szanatórium is, tehát onnan jár ide, és hogy ez nagyon-nagyon szuper a bőrre, szemre, ilyesmire. Ja, és akkor voltak velünk itt, másik autóval itt csatlakoztak hozzánk hollandok, meg dánok. Na most ott a srác bejött az öltözőbe, így benézett, és egyből így kifordult. Szerintem hibát követett el. Ha ti erre jártok, akkor mindenképpen nézzétek meg, ez a Fatima, vagy Fatimo fürdő itt Tadzsikisztánban, nem messze a Jamcsún erődtől. Szóval ez gyakorlatilag egy tájház itt a Wakhan régióban, itt láthatjuk, hogy hogyan főztek, itt igazából minden kicsit össze van keverve, ez a Wakhani régióra jellemző férfi viselet és a női viselet, ez a két fehér. Az iszlám előírásának megfelelő maga a háznak a berendezése is, itt például 6 darab gerenda látható, ilyen fagerenda, ez az iszlám 6 profétájának felel meg. Ebből a 6 profétából igazából csak az utolsó Mohamed, ugye egészen addig a Bibliával közösek a profétek, tehát Ádám,
Noé, Mózes, Jézus, és valakit kihagytam. És a helyiek azok izmaeliták, a síta vallásnak, tehát a muszlimok síta ágának az izmaelita ágát követik, ellentétben a tádzsikok többségével, meg a kirgizek, üzbégek többségével, akik viszont szuniták. Ibrahimot hagytam ki, Ábrahámot. Ábrahám, Ibrahim. Ő a próféta. Ádám, Noé, Ábrahám, Mózes, Jézus, Mohamed. Szóval most Vrang faluban vagyunk, és itt a 4.-7. századból származó buddhista komplexumnak a maradványai vannak, ami elég komoly, úgyhogy ezt fogjuk valahol megnézni, valahol oda föl kell mászni hozzá. Na most már mindjárt ott vagyok, ott. Annak már nagyon ilyen, ránézésre azt mondom, hogy 4. századi buddhista kolostor. Lehet, hogy 5. De hát ez azért sokkal komolyabb annál, mint amire gondoltam. Ez a stupa a 4.-7. századból. Ez azért elég jelentősnek tűnik. Szóval itt van a stupa, és ott mögöttem a távolban ilyen barlangok találhatók, minden bizonnyal ott éltek a buddhista szerzetesek. Mint ahogy egyébként Kínában is több ilyen helyen jártam, ahol hasonló módon volt, vagy még a mai napig van megoldva a szerzetesek lakhatása. Ott pedig egy temető, egy mostani temető a domboldalban. És akkor azt hiszem, hogy mára már nem maradt más hátra, mint hogy elhajtassunk Lángárba. Lángárban megszállunk, és aztán holnap megyünk tovább keletre, aztán kicsit északra, Murgáb városba, ami már viszonylag közel van. Egyrészt Kínához, másrészt Kirgizisztánhoz is.